Sziasztok srácok, átillak egy videóban. Végre megjavultam. Már csak egy kicsit belekedve srácok, hogy látossátok, színezős játék. Legyűjtöttem ezt a szót, igen. Valami nagyon nehezet kéne. Ez a házas mondjuk jó lenne. De szerintem srácok legyen ez. Figyeljetek, ez legyen ez. Drága rendőrök. Elsőleges az első. Ez ilyen. A TikTokon volt fent ez a játék. És onnan tűrődtem le, és nem pénzes, ti is le tudjátok tölteni. Amúgy ezokok most nektek srácok, mert srácok, várjatok! Mindjárt elmondom, csak ezt az egyes tojáskaikat színezni srácok. Ha van még itt vannak ezek a romszorok. Ja, amúgy beírjátok 100-as játék, akkor kiadja ezt. Ilyen rózsaszín világ, mindjárt kilépek. És megnézhetitek. Itt látjátok, ott van a kicsi, van az egyes. Hogy mi mennyi kell. Itt volt. Ez közben. Ezt csinálom, srácok. Na, sőt, ezt én csináltam volna. Söke! Bocsánat, az éneklés rám jött. Holnap lesz ilyen életes videóm, 4 óra után, holnap megyek ma iskolába. Ezért nem jó srácok, lássátok, hogy keresgetni kell. Na, mesterfodrászokat mondjuk szerettem. Kontrollgép. Aranygépe. Én is fodrász leszek, ma úgy döntöttem. Meg vagy zenész. Azt hiszem, hogy ott elrontja a gyerek. És milyen megcsinálják? Nézzétek már meg! Itt volt ilyen Gino fodrászat, de van az a fogalmát nem tudom. Jó, ennyi. Kaptam egy segítséget, figyeljétek. Bum! És itt volt. Itt van. Itt mellette. Itt. Most csak egy darab, srácok.
Nem őt állítottam volna meg, mondjuk én ezt állítanám meg, srácok. 2 darab segítségem volt. Ennyi, mondtam, hogy egy kellett. Jó, srácok, ezt én hagyom is nagyon olyan nehéz. Most a világmát fényesek, megpróbálom. Mindjárt srácok, csak bedik már fülhallgató, mert eddig nem volt rajtam fülhallgató. De azért, hogy ne legyek ilyen hangos. Csak hát meg kell találni valahol. Megvan! Na, visszaülök ide a helyünkre. Yes, Glopli. Vissza is tértem. Amikor a videónak srácok mindjárt vége, mert nagyon sok dolgom lesz még ebben a játékban. Szerintem itt a videónak még itt ennyi is lett volna. Tetszett, hogy mellett iratkozz fel. Mi nem, szia még. Mert szerintem ezt a kocsit én még ki akarom szerezni nektek. Hogy higgyétek el ténylegesen is, hogy én tényleg kiszínezem. Villámmetvint. A villámmetvin a barátom. Mert nem szoktam nézni a mesét. Annyiszor 4 van még. Most ezek az a videónak tetszett, hogy nyomjál iratkozz fel. Szia!